Szevasztok, srácok! Folytassuk az Unbandot, és arra gondoltam, hogy a mai részt úgy fogjuk indítani, hogy mivel van elég pénzem, fejlesztem a garást, és akkor elérhetőek lesznek az elit fejlesztések, és akkor tovább tudjuk tuningolni az autókat. Nyilván ezeket csak bizonyos kereteken belül, mert nem szeretném, hogy az adott autó, amit használok, átlépjen egy másik osztályba, és akkor ne tudjak annyi versenyt elindítani. Szóval, ezt szépen fejlesszük. És maradt 30 ezrünk, ez meg majd pont elég lesz arra, hogy versenyekre benevezzek. Szóval most, hogy ezzel meg vagyunk, menjünk és akkor nézzük meg, hogy milyen versenyek várnak ránk az Itzakában. Oké. Itt S-osztályban van egy 40 ezres, csak mondom. Úgyhogy már megyünk is oda. S-osztályban min van? A Subaru, ugye? Ó, persze. Hülye helikopter, az már kell oda nekem. Jó, akkor segítsünk neki. Akkor még nem megyünk versenyezni egyelőre. Remélem nem veszel észre. Jó, de. De észrevett. Ja, mert heat level 5-ben vagyok, hát így persze, hogy észrevesznek. Jézusom, mi van itt? Ezt mivel érdemeltem ki? Semmivel. Nem csináltam semmi rosszat. Hallod? Elhibáztatok, nem arra megyek. Anyád. Egy kilométer, valahogy le kéne rázni őket. Ez hiba volt? Rosszkor nyomtam el a turbót. Jó, egy rendőr op. Le kéne rázni a rendőröket, mielőtt odaérek. Pont erről beszéltem. Csak azért, mert most nézem, hogy egyébként időre megy. Mikorra érek oda a leányzóhoz, aki segítséget kér tőlem. És van még rá... Nem tudom mennyi időm. Megérkeztem. Ez pont jól jött ki, hál' Istennek. Ó, de gyönyörűen nézel ki, úristen. Csak mondd azt, hogy rendőrök... Nincsenek. Átugrottam. Összetörtem. Átugrottam a rohadt táblást. Nem akartam. Na jó, ezt talált ki, hogy oldod meg. Hova kell mennem egyébként, mert nem jelzi a
GPS az útvonalat. Hullátszik, hogy rég játszottam a játékkal. Karácsonykor indítottam el utoljára. Annak meg már lassan egy hónapja. Úgy néz ki, hogy egyelőre jók vagyunk. Most már csak el kéne kerülni a rendőröket. Illetve találni kéne egy garást, rossz felé jövök. Kéne garást, mondtam? Benzinkútra gondoltam. Meg kéne javítani az autót, hogy megkapjuk érte a legtöbb jutalmat. Jó, az nem fog észrevenni elvileg. Rohadtul nem erre néz. Jó, a benzinkút már megvan. Itt van balra. Ne menj neki, apám! Jó. És akkor most már csak sérülés nélkül le kell vezetnem 600 métert. És hát nem arról vagyok híres, hogy sérülés nélkül vezetek. Jaj. Mi lenne, ha én itt levágnám az utat? Én mennék körbe. Tessék. Ennyi, sérülés nélkül leszállítottam. Fantastical story you got in store for me now. This guy was transporting this car, then he just vanished. Vanished or arrested? You say potato. I say bullshit. Hey, because I operate on a no questions asked policy. And a no questions answered policy. Now you're getting it. Hey, wanna be a movie star? It's every kid's dream, right? Well, you're gonna get your chance. A movie producer needs some PR for his latest and greatest. We wouldn't want to let a producer down now, would we? Great. We got a long way to go and a short time to get there. Maybe. I don't know where you are right now. Nem jutunk el soha. Soha nem jutunk el a versenyhez, amiért 40 ezeret kapnék viszont cserébe. Elindult egy event, amiért elvileg 20 ezeret fogunk kapni. Tök jó. Hát nem erre kellett volna jönni, most már mindegy. Na. Hoppá, összetörtem az autót, amivel menni kell. Jaj, ez is de jól néz ki. Csak rendőrök ne üldöd. Tess, I got the car. You got your CB radio up and running? CB radio? Of course. You do know I'm driving a Pontiac, so you're... Not following. Never mind. I'm calling it a day here. Hey team, interceptor is here to assist. De legalább egy rendőrt összetörtem. Au. Még egy összetörte magát, hál' Istennek. Fogalmam sincs egyébként, hogy merre kell menni. Ennek neki megyünk szemből. Nem, ennek nem kéne neki menni, ez egy kurva nagy chip volt, vagy egy stem. Escape. Itt átvágunk. Micsoda?
a kerítést nem lehet áttörni. Szórakozó. Pedig a GPS úgy jelezte, hogy itt át lehet menni egyenesen. Na. Rohadt helikopter. A helikoptert lehet könnyebben le tudom rázni. Hát mondjuk így nem. Torlasz van, arra nem megyünk. Itt fölmegyünk. Így. Szép. Ennek neki megyünk, mert miért is ne. A rendőr valami oknál fogva elveszített minket. Itt volt a fejem fölött egyébként a helikopter, és így egyszer gondolt egyet, elfelejtett. Jó, autó megjavítva. És ugyanaz, mint az előbb. Zsé. Ott a hülye helikopter. Gyerünk, helikopter, felejtsél el úgy, mint az előbb. Úttorlaszon előttem, haj, de jó. Jó, helikopter visszajött. Valahogy meg kéne fordulni, úgyhogy a helikopter ne vegyen észre. Úgy, talán. De ott jön szembe. Látom. Csak a térkép nem jelzi, eltűnt. Na jó. Ez az autó is le van szállítva. Hallod, így azért dől alé. Hey, the production manager called. Producers very happy. Said things look great out there for the PR campaign. I'm not sure being chased by a bunch of cops is good PR, but maybe that's why I'm doing these jobs for you. No, it's perfect. He's doing a reboot of an old movie about some wisecracking, mustachioed driver on the run from the law. Great. Just what the world needs. Another reboot. What's wrong with the reboot? This is your 14th job and you're not getting tired of that drive fast escape the cops formula. Later, Tess. Hey, kid. Hey, Rydell. Tess, how you doing out there? Good things, I hope. Oh, it's Tess, so you know I gotta work out what code she's speaking this week. I hear that. You know what I'm gonna say, right? Pimp it, don't scrimp it? See? It's catching on. Well, it is in my head now, so maybe it's got something. Hey, so the spins are playing tonight. You want to catch the game when you get back to the garage? As long as I don't hear you complain about him not hitting Duncan in the post, I'm in. I swear. Okay? Okay. See you soon. Okay. A drog rossz, ne drogozzatok. Okay. Igen. Nem spotting, felejtsél el. Na, csak eljutottunk egy negyed óra erreltével.
a versenyhez, és akkor ugye a 40 ezres néztem ki magamnak. Nem tudom, hogy kire merjek fogadni. Meglátjuk. Versenypályának néz ki, hogy remélem, hogy rendőrök nem jönnek. Ha csak nem engedély nélkül használjuk a pályát. Kellettetek. Miért nem mentél neki? Jó, viszont a két irányba el lehet majd menni. Ott én jobbra fogok. A baloldali irány az nekem nem nagyon fekszik. Úgyhogy én megyek tovább az aszfalton. Hogy meg ugrasson, meg menjen a földön. Na, erről van szó. Megvan az első hely, és akkor úristen, van még két kör. A nitrót egyébként tartalékolnom kéne rosszabb időkre. Hogy mindig elnyomom, amikor kijövök egy kanyarból, és nem kéne. Hallod, ez most engem üldözöl? Most már igen. Hallod, eddig nem üldözött. Itt versenyzek, és leszartak a rendőrök egész addig, amíg nekik nem mentem. Na, még egy kör. Lesz ez. Jobbra megyünk. A baloldali lehet, hogy rövidebb, de sokkal lassabb az autón. Itt meg tudom tartani a tempót. És időben meg jobban kijövök belőle. A nitro az pont erre a szakaszra kellett, és ott a vége, nyertünk. 40 ezer, szia! Az a vicces az egészben, hogy ha ott annak a rendőrautónak nem megyek neki, akkor most nem kéne őket leráznom, mert lehet, hogy nem kezdtek el volna üldözni.
Most már mindegy. Ott vagyok, igen. Ott van egy 15 000-es verseny. Viszont nekem lehet, hogy le kéne jönnöm ide. Annyira érezte... összetört az a rendőr is. Annyira éreztem, hogy neki fogok menni ennek a beton szegélyének. Normális vagy? Nino, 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 Nino. I think we may need to bow out soon. We've got you now. Roadblock waiting up ahead. Should take this for a bow. Jaj, de jó. Ezt kerüljük már ki akkor nagyon gyorsan. Ott 3-20-an megyek, és úgy nagyjából tartják a tempót. Még amilyen autókkal jönnek, ez... nem csodálom. Na haver! Az alagút taktik. Ide gyertek utána. Ennyi. Hallod? Mi történik? Ja, felborulok, az történik. Jó, és akkor türelmesen várunk. Nem kell megkeresni ezt a punkot. Itt a rendőr, amelyik felborul. Na, nézzük, hogy hol van a legközelebbi. Benzinkutat nem jelzi a térkép? Dehogy nem. Csak így mutass el mindent. Szóval itt vagyok. És a legközelebbi kút meg itt van. Hát vagy itt. Menjünk inkább ide. Meg kell javítani az autót, mert mindjárt összetörik teljesen. És azért maradjunk annyiba, hogy van nálam 70 000. Mi van? Maci. Hol van? Ja, látom. Jó. És akkor még a 15 000-es eventet elindítjuk. Megkockáztatom. 70 000-rel a zsebemben. És akkor szerintem, hogyha az megvan, akkor végeztünk az éjszakával. Akkor mehetünk át a következő napra. A heat levelet lenullázzuk szépen. Nem, meggondoltam magam, hol van a legközelebbi garázs. Ott. Ugye? Jó felé megyek? Akár. Meggondoltam magam. Meg vagyok én az én, anélkül a 15 000 nélkül. Maradjunk annyiban, hogy könnyen befolyásolható vagyok.
Így, elég volt, kösz. Igen, bemegyünk. Ott is van. Így egy picit nyugodtabb vagyok, hogy tudom, hogy azt a 70 ezeret már nem tudom elbukni. Na, viszont. Mivel megvannak az elit fejlesztések, a szoborúba egy picit belepiszkálunk. De épp csak annyira, hogy az S-osztályban megmaradjon. Jó. Így még mindig S-osztályú. S pluszba nem akarom átvinni. Jó. Aha, itt már S plusz. Ó, gumi. Így. És akkor szerintem most már bármi, amit belerakok, már S plusz lesz belőle. Uff! Ez mekkora ugrás lenne itt. Jó. Erre átváltunk. És hát igazából nincsen pénzem. De majd a Nissant is tuningoljuk a saját osztályán belül. Na nézzük itt mik vannak. 36 ezer. 5 ezer. 12 ezer. Talán sok verseny nincsen. Jó, kezdjük a 36 ezeressel. Nem sok verseny van, de azok legalább jól fizetnek. Hey kid, if you wrap up early, I'll be over there and watch the Spins lose again. Telling you, I got a better jump shot than half these bums. Maybe you should throw on the old short shorts and high socks and get out on the court with them. Ha ha. If the garage business don't work out, maybe I will. I'll see you tomorrow, kid. Kíváncsi vagyok egyébként, hogy mennyi lesz így az autónak a végsebessége. Tudod mit? Előbb is lenyomtalak. Szerintem most is meg leszel. Eddig 3:20 volt az autónak a vége. 3:30 környékére satszolok most. Ja, még egyenesen megyünk. Itt fordulunk. Kérdés, jó? Mit keresnek itt a rendőrök? Az anyádat. Mondanám, hogy ezt így akartam, de rohadtul nagyot hazudnék vele. Travis got
got some serious anger issues. I'm pretty good at this, aren't I? One thing about me, I'm gonna go easy. Nem, ugyanúgy 3:20 a vége. Nem baj, meglett. Ez a hosszú egyenes kellett egyébként célárnyékba, jó voltam. Az igen. Egyből felugrott a hit level 3-ra. All units be advised. Crook has entered West Brooks. Calling all cars. Interceptors on the scene. Patrol here, team. We have to back out of the pursuit. AWD on the scene, dispatch. Not sure how much more gas they have left in the tank here. All units, Perk last seen entering Rose Hill Drive. We need more cars. The driver got away. That Perk just vanished somewhere on Rose Hill Drive. Look around, guys. They have to be here somewhere. This chase is DOA. Collecting those whips for the grand, Speedy. Four races, four cars. Wait. Megyek már. Why does this feel like the black cat thing in that robot movie? Nem jó, jön a rendőr balról. Nice. Hadd szóljon. Oké, a rajt az jó. Nitróval kitörünk. Nyomunk egy kis boostot. Amilyen jó volt a rajt, hallod, úgy elcsesződött minden. Nem látok. Jaj, hova mész? Oh, hello. Csattant, én meg nem látom az utat. AWD is here.
Jó. Persze, a parkolóautóba kell belemenni. Így kell baszni a versenyt a végén. Legalább téged nyomjalak le! Nem, nem lett meg. Csába. Pont ellene fogadtam. Ja, még nem indítom újra a versenyt? Elnyomtam mind a négy restartot erre a versenyre, mert állandóan kilöktek. Ez volt az utolsó próbám. Na jó, nézzük milyen versenyek vannak. Azt mondja, hogy ide kell jönni. Hat ezerért. Én nem tudom, hogy ki volt, aki kitalálta ezt a hülyeséget, hogy egy versenyt, illetve hogy korlátozott számú legyen a restartod. De elmehet a búspicsába. Akkor mondja azt, hogy a restartnak darabja, tudom én, $1000. Akkor meggondolom ötször is, hogy akarok én fizetni azért. Figyelj, belegondolsz, annó a GTA 2-be is a mentésért $5000 fizetni kellett. Aha, és ide a Nissannal megyünk, jó-jó. Azt hiszem ő ellene fogadtam, aki ott borult. Ja nem, Harlowra fogadtam, ő meg elől megy. Túl szép lett volna. A Subarut kéne egyébként így beállítani. A Nissannak nagyon jó az úttartása, meg a kezelése. Jó. Nézd meg, gyönyörűen lehet vele kanyart venni. A Subaru-n a csúszkát át kell majd állítani. Viszont érződik, hogy ez az autó, ez másik osztályba tartozik. Nem pokol, csak én. Bár mondjuk, lehet, hogy valakinek én vagyok a pokol. Volt-e utána jönni? Nem.
picsába. Hát ez nem úgy sikerült, ahogy én ezt elterveztem. Ja, hogy azok annyira úttorlasz, értem. Hogy ne menjek neki egyáltalán. Nem olyan, mint a régi Need for Speed. Az igen. Dupla szöges drót. Hál' Istennek kikerültem mind a kettőt. Jó. Ott is van egy 12 000-es. Oda el kéne jutni. Hang in there, you'll have company right away! Halad, most javítottam meg az autót, normális vagy? Ilyen rendőrök nem tartják tiszteletben másiknak a tulajdonát. All units, perp last scene entering two point view. This is dispatch, reinforcements won't be much longer. Nem jó felé jövök. Nem baj, újra tervezés. Igen, az erősítés az még hiányzott. Ha nem volt így is elég nehéz dolgom, ugye? Jó, annak a háznak a tetejére ne ugrassak rá. És ugyanitt vagyunk. Nézd meg, és felborul. A világon nincs ilyen. És persze rakjál föl. Jó, akkor körbe megyek. Na, tessék, beszorultam. Na, legalább egy fél másodpercre élvezhettem az escape feliratot. Azaz, üd az erősítést. Hiányzik. Ó, ez még egy perc. Gyerte! Ahanyan vagytok. All units, perp last scene entering Rose Hill Drive. Az anyáda. Shit! That didn't work, dispatch. Roadblock should take this perp out of the game. Azek
Nem az autót néztem, ami jön szembe. Tehát vajon már egy perc? Nem. Ja, hogy értem. Betontom. De nyilván... És te hogy vettél észre onnan? Barom. Néha olyan lehetetlen helyekről vesznek észre a rendőrök, hogy az nem igaz. Átlátnak a falon sokszor. Hát majdnem neki tudtam menni. Én próbálkoztam. De hallod? Escape volt. Hogy? Escape volt, a semmiből odarakta seggembe a rendőrt. Menj már innen! Na. Most lesz. Most se lesz jó, mert a helikopter ott köröz. Na jó, az a rendőr ott merre megy. Menjél tovább egyenesen. És erre fordul, hát nyilván. Érted, merre fordulna a rendőr? Na, így kell stílusosan beérkezni. Na, 12 000. De nincs harag. Még el se indultunk. I am not gonna lose to you.
Megint a hosszabb úton megyek. Heavy has arrived, dispatch. Ez kár volt. Annyira néztem a térképet. Neki mentem egy autónak az előbb. Jó, mondjuk, hogy nincs minden veszve. Vigyázz, kösz! És remélem, hogy ez a 300-as végsebesség elég lesz. Ja, elég volt. Vezényelsz 5000-ért, hát az mondjuk már engem annyira nem érdekel, úgyhogy elmegyünk haza. Így is van nálam 83000. Nem sűrűn rohangálok ennyi pénzzel a zsebemben. A nyelvem. Na, szóval. Welcome back to Dip Ford's Late Lake on KRS FM, the number one station in the lake. That was Boom Boom the Room with Y Jenny. A pluszon belül kéne tartani, ezt nem rakhatom bele. Ez már benne van. Thank you, Simon. Dip. Ezt sem rakhatom bele. El itt van benne. We have an evolutionary obligation to stay at the top of the food chain. Eating pigeon, swan, anything really. It is not just appropriate, but required to keep the circle. A nitrót belerakhatnám az elitet. Right. Recently these same protesters got your highly controversial llama meat ramen restaurant shut down. No such thing as failure. It's just pre-success. So let me tell you about my next culinary adventure. Does it involve swans? A chain of French patisserie shops with a hint of the river fowl. I'm calling it Swan Bon Bon. Bon. Viva la revolution. Mondjuk ez így jó lesz szerintem. Na, ő rajta kéne egy picikét alakítani. De így már S plusz lesz. A francba nem rakhatom bele. Talán.
valahogy úgy kéne beállítani, mint a Nissant. Annak hol van a csúszkája? 30%-on. Igen, nem, csak ennek a skálája szélesebb sokkal. Azt kéne lejjebb csökkenteni. Valahogy. Jézus, mekkora ugrás. Mondjuk itt. Ezt kéne belerakni. Vagy ezt. Mindegy, jó lesz így egyelőre. Majd megtanulom használni. Viszont még annyit csinálhatunk. Úgy. Ezt felvisszük 40-re és megnézzük úgy. Jó. Na, lökjünk egy éjszakát. 20 ezer, 40 ezer, jó. Menjünk a 40 ezresre rá. És akkor meglátjuk. Már! Hey, Speedy! Yo, where you been? I'll tell you where I've been. First in line for this midnight release of these sick new collab high tops. One to rock, one to stock. And one to sell to the sucker in the back of the line. What size are you? I'm a 9. Kidding. I'm not that loaded. Yet. Have a good night out there. Laters. Első jutok a versenyhez. Medúza ellen fogadunk. Mi van itt? Merre járok jobban. Adjad a szélárnyékat, haver! Talán így egy picit kezelhetőbb az autó, hogy a csúszkán állítottam egy picit. De ugye másik gumit raktam fel rá, és máshogy viselkedett, mint amire én emlékeztem. Jó? Nézzük meg a jobb oldali irányt. Lehet, hogy ez jobb lesz. Igen, sokkal jobb, mint a másik. Húzzá innen. Holott kiálltunk két kerékre, van ilyen? Ezeket az orrom.
Jobbra megyünk. Vicces, mert már itt kiírta az előző két körben, hogy vége a körnek, aztán a célvonal meg 500 méterrel később van. Csak ne kelljen rendőröket ráznom, köszönöm. Ott van 6000-ért, itt 20000-ért. Take over. Nagyon jó, már megyünk is. Yo, Tess, what's up? De először 15000-ért. Living the dream. Yeah, you've been spamming socials with sushi from 50 different angles. You should feel privileged. That is high grade content. Uh-huh. Got a car I need you to collect. Sending you the location. I got the pin. Any info you want to share? Not on this one. Caller was vague. Just said it was a repo job. Well, I'll expect the unexpected. Or just the expected. Nem. Is that our racer? Nem. Jó. Éppen hogy nem vett észre. eBay-ről rendeltem a jogosítványomat, hogyha valaki kérdezné. Parkoló autóba belemenni a legnagyobb cink a világon. El kellett volna fordulnom. Menj, menj, nem itt villogsz, hülye vagy? Teljesen szabályosan fordultam meg, nem látod? Na. Rendőr, te még hiányoztál. Nem, nem, Réci Heli, ne! Mondjuk tök mindegy, itt úgy is üldözni fognak a rendőrök. Tess, car collected. Got the cops on my tail again. Ooh, it's like that film when the same thing keeps happening over and over. What movie? Groundhog Day? No! Little Women. That's not the same thing, Tess. They just keep remaking it. Whatever. Undercover is here now. We're on the way out of this damn chase. Ott nem megyünk föl. Ide kell hozni a balra. A rendőr helikopter itt van a picsámba. Azt akarom valahogy lerázni. Ez az autóval nem lesz olyan könnyű szerintem. Kivéve. Ja, itt elveszít. Indulj már, mert észre fog.
venni. Hopp, ez baj. Mondjuk annyira nem. Idióta belement a tóba. A másik idióta után természetesen. Na. Szóval. Kell nekem egy benzinkút, mert az autót meg kellene javítani. És ha emlékeim nem csalnak, akkor ott a cél mellett van is egy. Valahol. Aha. Csak le kéne jutni. Itt megyünk le. Haladjál már. Na. Jármű megjavítva. És akkor így szállítjuk le. Azt hittem egyébként, hogy ez az autóval nehezebb dolgom lesz. Viszonylag lassú, meg nem úgy veszi a kanyarokat, meg mit tudom én. Terepre nyilván sokkal jobb. De azt hittem, hogy nehezebb dolgom lesz leszállítani. Sokkal könnyebb volt, mint a többi autóval. Na jó, szóval hova megyünk? Ide, ehhez a takeoverhez. Na, csak ez a helikopter ne vegyen észre. Tető alatt vagyok, nem láthat. Hallod? Megállt. Itt köröz fölöttem. Jó, tovább ment. Nem is figyeltem, hogy milyen osztályú verseny lesz az a takeover. Csak hogy melyik autóval kell majd mennem. S-osztályú. Akkor Subaru-val megyünk. Ezer. Meg se néztem. Csak most. Ez majdnem megvan a fele már. Második kör elején. De egyébként ezt a versenyszakaszt már csináltam. Hoppának nem kellett volna neki menni. Ez volt az a kanyar, amit soha nem tudtam bevenni rendesen. Mindig neki csapódtam a falnak. $95,000 van. 30,000-re csak összecsúszkálunk már, nem?
annyira próbálkoztam pedig. Szeretem ezt a fajta versenytípust. Jó. Melyik meetuphoz akarsz vinni? Ahhoz, 6000-é. Hát köszönöm. Ide nincsen autónk. 6000-ért. Beugró van. Nincs. A plusz. De miért nem írja ki, hogy ott van több verseny is? De most nem a 6000-es versenyre fogok rámenni, azért. Ahogy azért kértem. De már majdnem visszamentem a garázsba, mondván, hogy a 6000-é nem versenyzek. Lófaszt nem ér. Rendőr! Ott is. Hú, de rohadtul nem arra megyek, amerre menni kéne. Viszont a rendőr rohadtul arra megy, amerre nem kéne neki mennie. Mindegy, megvárjuk. Csak meg ide kell jönnöm. Na, így. Tehát a térkép azt írja nekem, hogy itt van 6000-ért verseny. Viszont nekem ezt itt rohadtul nem ért, hogy itt egyébként van egy 32000-es is, amit én el tudok indítani. Tehát 32000-én már viszont versenyzünk. Szerintem azért nem írja, mert kimondott. Tehát konkrétan ezt a versenyt én már megcsináltam egyszer. És a térképre csak azokat jelöli föl nekem, amiket még nem csináltam meg. Amolyan sztori verseny, ha jobban tetszik. És szerintem én ezt már csináltam, és ezért nem írja külön. Farmolni viszont jó. Oké, 32000, ne viccelj már. Aztán easy win. Szerintem én a játék végéig ehhez a Nissanhoz hozzá se nyúlok már. Ebben az osztályban tökéletes. Jól veszi a kanyart. Könnyű vele nyerni. Mondom ezt úgy, hogy buktam versenyt már ebben a videóban ezzel az autóval. De a lényegen nem változtat. Vessék 32000.
Easy. És hogyha most ide visz, ott, na, ott már írja, hogy van 10 000-ért is. Viszont itt már írja, hogy van 16 000-ért. Van 4000 beugró. Ja, mert csak azokat írja, ami... Ez hülye. Most csak az A pluszosokat írja. Előbb meg az S osztályt írta. Ez hülye. Hol a 10 000-es? Ja, itt. Drift event. Már jöhet is. Ezzel az autóval drift event. Simaliba. Az autó ez driftre született. Jó, hát így figyelj, a játék második felében csak megfejtem egyébként, hogy a térkép meg minden ilyesmi hogy működik. Tehát mindegy, ki ellenfogadok, lenyomom, drift event, Nissanba ülök. $75,000. Érted, amikor driftelni kéne, akkor meg nem megy. Ja, hogy az olyan oszlop, értem. Az utolsó körbe azért a lemaradást lehozta, vagy behoztam. Első körben lófasz pontot szereztem, mert faltól alig mentem. Jó. 16 000-es event, nézzük. Azt még meg kéne csinálni, mert már most megint rakat sok pénz van a zsebemben. És nem kéne elbukni. Elszabadul. A lovak elszabadultak. Hova megyünk? Halál faszára. Nyilván így a forgalom. Akadályoz. Lát, nem lát. Hál' Istennek ebben az autóban is benne van a jammer. Viszont ez észre fog venni. Nem tudok olyan gyorsan elmenni mellette.
Yeah, I think so. Bazeg. Jó, van, menjünk már oda, ahova menni kell, mert már most nem tudom, mennyi rendőr mellett mentem el, úgyhogy rohadt netes volt. Ja, hogy ez itt van alattam. Akkor valahogy le kéne jutni. Menj le, mert jön a rendőr. Nya, és akkor ez a 16 ezres. Alatt a roncs derbizni akartak, akkor nagyon rossz helyen vagytok. Lehet, hogy ezt a versenyt már nem kellett volna elindítani. Inkább haza kellett volna menni. Majdnem 100 000-rel a zsebembe itt bohóckodok. Törhetnéd magad. Valahol sejtettem, hogy most a híd fent van. A második körben mindig fent van. Gyűlölöm ezt a kanyart, három parkoló autó miatt. És ráadásul autó segéd sem olyan könnyű ott kirakni, mert a patka állandóan megdob. Vagy a járda szegély, vagy tök mindegy mi van ott. De mondtam már, üldözzétek az utolsó helyezettet, az lassú, le van maradva. Őt el tudjátok kapni, miért engem? Aki az első helyen megy. Azért vagyok az első helyen, mert az én autóm jó. Azt nem mondom, hogy tudok vezetni, meg jól, de az autóm az legalább jó. Adjál térképet azonnal. Kösz. Jó. Alagút. Már megjegyeztem, hogy hol van. Itt. Csak nem láttam, mert a hülye meetup kitakarja. Jó, akkor... De nem akarom kijelölni a meetupot. Jó, akkor kijelöljük. Nekem mindegy, csak vezessé oda az alagúthoz. Spike trip. Addig nem megyünk el. Viszlát. Hogy vette be azt a kanyart? Hova tűnt a forgalom? Menj innen.
Ahogy egy kuss eltűnt a forgalom. De ezek amikor versenyzek és útban van, menj már innen. Akkor nem tűnik el egyik se. Alatt a kamar ide értünk. Na. Bátor jelentkezők jöhetnek utánam. Roadblock should take this burp out of the game. Na? Direkt rohangálok így a falon. Hát, ha utánam jön a barom, az főborul. Az igen. Na, most már csak a helikopter van rajtam, ez idióta meg itt borult fel. Na. Jó, és akkor most... megnézzük, hogy hol vannak még versenyek. Ide A-osztály, autokáut 6000. S-osztályban... két van, van. A, B, B. Oda nincs autóm. 4-6 ezre kéne fogok most. Tehát van nálam 100 ezer. Én azt nem fogom megkockáztatni ilyen 2000 dollár miatt, meg 6000 dollár miatt, meg mit tudom én. De most szépen... elmegyünk. És berakjuk a páncélszekrénybe. Ez a 103.850 pénz. Jó, akkor még nem megyünk haza. Our units just lost that suspect in Jefferson Hills. Search every inch of Lakeshore for him. Persze, gyere be. I'm in pursuit, and I won't stop till I take him down. Mi felborulhatna? Gyere itt utána. Jó, erről van szó. Rossz felé megyek amúgy. Nem pont a másik oldal kell. De mennyi esze van egyébként helikopternek, hogy... Jézusom. Tehát mennyi esze van a helikopternek, hogy tudja, hogy bementem az alagútba. És az alagút fölött kiáratnál meg, mit tudom én, hol köröz egyfolytában. Gondolván, hogy elő vagy utóbb, úgyis kijön onnan a paraszt. Na. Ezt a pár száz métert most már bírt ki, légy szív. Menj már be! Könyörögjek, vagy mi van? Menj be! Nice!
Na jól van. Hogy állunk? When asked to comment, her office said, "This shows that democracy is alive and well in Lakeshore. Mayor Stevenson is confident that the people will show up and vote for a stronger, safer city." Várjál, mondjuk Nitrót azt belerakhatom, mert A plusz marad. Ezt kéne belerakni. Így. Ez az. Jó. Jók vagyunk. Nézzük. 12 000. 5 000. 12 000. 6 000. 15 000. 12, 20 000. Jó, és mi van akkor, hogyha átváltunk a másik autóra? 12. Itt van valami lezárva. Igen, mert hit level 2 kell hozzá alsó hangon. De az 8000, 6000. 12, 20. Ó. Oh. Jó. Na, hát akkor legközelebb innen fogjuk folytatni. Lehet, hogy egy picikét megnyomjuk a videó hosszokat, és akkor ilyen 60 perc helyett ilyen 90 környékére felhúzzuk, és akkor jobban tudunk haladni, és akkor előbb ki lesz dobva a játék. Majd még ezt kitalálom. Egy biztos, hogy a következő részben szerintem megcsináljuk itt a nappalt, az éjszakát, meg még egy nappalt, és az azt következőben pedig az éjszakát és a selejtezőt. Ahol 100 000 lesz a beugró. Tehát, hogyha 100 000 a beugró, mennyi lesz a nyeremény? Meg ott kapunk egy autójutalmat is, egy GTR Premium Edition 2017-es évjáratot. Az plusz egy autó lesz. Na majd meglátom, hogy melyiket. Lehet, hogy a Subarut fogom fölvinni S pluszba. Majd kiderül, hogy az autó milyen osztályba tartozik, amit majd ott nyerünk. És akkor az majd nagyban befolyásolja az, hogy melyik autót milyen osztályon belül fogok tuningolgatni. Mert most a Nissanhoz már biztos, hogy nem fogok hozzányúlni, a Subaru az még kérdéses. A többi meg majd még elválik. Még két autó kell. Ha. Milyen osztályokon belül kell nekem autó még? A, meg S+. Az S+, az nem gond. Valami gyengébb autó kéne a osztályon belül. Ha. Kéne valami japán csoda. Nézzük már meg egyébként, bocs, hogy így húzom még az időt, már elköszönnék. Előre gyártott autók. Olyan nincsen, hogy only Japan. A osztályt mutassál nekem. Hát, hogyha A osztályon belül szeretnék vásárolni előre testre szabott autókat, akkor ez az egy játszik. Hát nem japán. Mm,
És hogyha stockban nézzük, hol vannak az osztályok, mondjuk, hogyha a ratingra mennénk rá, itt kezdődnek az osztályok. Lotus. Benne van a Honda Civic. Picsába. Az a baj, hogy ez az autó, ez a gyengém, mert ilyet akarok venni még mindig. Viszont az a baj, hogy ezzel nem fogunk driftelgetni, mert első kerekes. Hogy nézel ki? BMW. Hát mondjuk ebből a BMW-ből nem akarok BMW-t venni. De hogyha, ne adj Isten, ezt egy ilyen BMW-t vennék, azt megcsinálnám, hogy úgy nézzen ki, mint a 2005-ös Most Wanted-ben. De nem fogjuk megcsinálni. Hát mondjuk ez nem német autó, de a Porsche-kat szeretjük. Mit mondtam, németet? Tehát ez nem japán autó, de a Porsche-kat szeretjük. Nem tudok már beszélni. No, ő viszont A-osztályú és Japanese. Igen, szeretem a japán autókat. Az a baj, hogy ilyen autót én már korábban nyertem, csak eladtam. És most 92 000-ért meg tudnám venni. A faszé adtam el, mert hülye voltam. És itt van vége. Jó, valószínűleg A-osztályon belül ez a Lancer lesz. Majd. Jó. Na, hát akkor srácok. Legközelebb folyt köb. Szevasztok.